Szevasztok srácok! Ma megkóstoljuk Budapest legjobb pizzáját, és nem csak megkóstoljuk, hanem meg is nézzük az elkészítési folyamatát Lacival. Hello! És akkor nézzük is meg, hogy miért ez a legjobb pizza Budapesten. Tartsatok velünk! Et sèche-moi ces larmes de crocodile. Tudom is adni. Itt vannak a pizzáink. Azért nagyon jó ez a pizza, mert ha látjátok, nagyon vékony. De nagyon vékony a tésztája, ilyen ropogós. Nem ez a nagyon rágós. Tényleg nagyon finom, nem csak a tésztája miatt, feltétek is nagyon jók. Kis koktélparadicsomok vannak rajta, amit elvileg saját maguk termesztenek egy vidéki helyen. És van rajta még rukkola is, amit szintén ők termesztenek. Úgyhogy minden úgymond ilyen házi alapanyagokból készül rá, ezért lehet, hogy ilyen finom. Laci, neked mennyire tetszett ez a pizza? Jó volt, csak egy szelet az semmi. Szóval azt mondod, hogy akkor több szeletet érdemes itt venni? Ja. Nagyon finom volt ez a pizza, az árát tekintve persze egy kicsit drágább, de nyilván cserébe nem egy ilyen silány pizza kinget kapsz, hanem egy nagyon minőségi alapanyagokból elkészült pizzát. Amúgy semmit nem fizettek azért, hogy én ezeket elmondjam, én csak nagyon szeretem a pizzájukat, úgyhogy gondoltam, csinálok róla egy videót. Amúgy nagyon rendes voltak, mert elkérték a kamerát, és a sütőben lévő jelenetet, amit majd láttok, azt az egyik sütőember csinálta meg náluk, úgyhogy köszönöm szépen! Feljöttünk a Gellért hegyest, találtunk egy tök jó vízesésszerűséget. Itt majd csinálunk egy pár képet, mert elég jól néz ki itt ez. Amúgy most vannak valami programok itt a Gellért hegyen, és Lacival azt beszéltük, van ez a kocsás játék. Nem tudom, igazából annyi a lényeg, hogy ki tudja gyorsabban odahúzni, poénból kipróbáljuk, meglátjuk, hogy hogy sül el. Köszönjük szépen! Kezdetek. Három. Ez felejtős, fáj a kezem. Megvan. Dobálni fogunk babzsákokat azokba, és megbeszéltük, hogy a legelső az 5, a második az 10, és a harmadik az 15 pontot ér. És hát Leóval fogunk versenyezni. Jó volt? Jó, még egyet, ezt is meg kell. Innen? De hallod, amikor még csak próbálgattam, akkor megetted? Na szóval most azt fogjuk csinálni, hogy itt van 2 trambulin,
És amögött van egy fal, és a falról átugrok az első trambulinra, és az első trambulinról pedig a másodikra. Hát próbáljuk is meg. Mindenhol csak lépcső, és már tetejére fel akarunk menni nagyon. Hát felértünk, elég sok lépcsőt másztunk meg, de megérte, nézzétek meg ezt a látványt. Amúgy közben találtunk egy helyet Lacival, ahol egész jó fotókat tudtunk csinálni. Majd bevágunk párat. Ilyenkor örülnék egy drónnak, amikor ilyen kilátás van. Hihetetlen felvételeket lehetne készíteni vele. Gyorsan elérjük ezt a villamot. Szevasztok srácok, ennyi lett volna ez a videó, és bocsánat, hogy nem előző héten jött ki, mert ugye minden második héten szokott lenni videó. A számítógépbe sajnos tápot kellett cserélni, így nem tudtam megvágni a videót. Ha tetszett, viszont nyomjatok rá egy lájkot, vagy iratkozzatok fel a csatornára, és ilyen jellegű videókért nyomjátok meg az i betűt ebben vagy ebben a sarokban, ahol Budapest legjobb lángosát próbáljuk ki. Hamarosan találkozunk, addig is sziasztok! Jó volt!